Sziasztok! Itt is lennék a tabommal, és csinálni egy új videót a World of Tanks-ről. Sajnos a haverjaim nem tudnak eljönni, forgatni, így hát most ezen a napon csak indulok videót készíteni. De semmi gond, így is meg leszünk. Hát kezdjünk is neki. Én a BT2-t nem annyira szeretem, inkább válasszuk a T26-ot, ami szerintem nem rossz tank. És kezdődhet is a battle. Végül kapunk egy szép kis betöltést. Oké, na, kezdődik. Copperfielden játszunk, az egy ilyen elhagyatott, bányaszerűség. Ott megmutatják nekünk mi a csapatunkat is, hogy igazából kik a ellenségek és kik a barátok. Nem rossz csapatunk van. Vannak T2 médiumból 2. T1 nem tudom miért jön az ellenség, de minden esetre ezzel most nem foglalkozzunk. Amit látjátok, az itt az irányítása. Itt a bal alsó sarokban ez irányítani a tankunkat. Ezen már van egy kis takaró anyag, amivel meg lehet akadályozni, hogy nagyon észrevegyenek a tankunkat. Hát keressünk ellenséget és lőjük szét. Ott egy. Most próbáljuk őket szétlőni. Felülről szerintem nem sok a sínkban. Ebbe oda. Igen, és szépen beszéloz. Ó, a kopogja. Persze. Szóval menj, oda menj. Szép. Szépen pedig te ott maradsz. Jól van. Na. Honnan lőnek? Na jó, hát ezt el fogom helyezni, ezt a videót World of Tanks bénázásnak. Szóval biztos. Nincs más választásunk, menjünk be ide. Úgyhogy azt szét fogunk engem lőni. Elkezdem foglalni ezt a cuccost. Oké, nincsenek annyira. Hopp. Menjünk csak ki. Ott van. Meg lesz. Oké. Gyerünk. Majdnem. Hopp. Jó, megvan. Hát, ezt elkezdtem már befoglalni. Ez szerintem megnyertük, ez kész. Ez kész győzelem. Nem akarom nagyon elkiabálni, mert mostanság eléggé sok elkiabálós napon szokott lenni. Az utolsó. Az utolsó meg akar engem rohamozni. Kész, nyertünk. Na. Pacsit! Na. Jó van, akkor ezt megnyertük, srácok. Jöhet a következő. Még annyi, hogy igazából lefoglalná összesítve, hogy mennyit kerestünk, és hogy igazából hogyan halad ez a 7000 pénzt kaptunk. Hú, az jó. 13.000 még prémiumot, és 1920 csillagot, amivel tudjuk fejleszteni a tankainkat. Most megint jövünk a garázsba, és megint választhatunk egy új tankot. Most megint menjünk a T7 karral. Ez nem egy rossz annyira tank. Hát próbáljuk ki. Mégis ez arany. Oké, mi most a Mayonnaise-nél vagyunk. Akik nem értik, mert a mongolosok, lefordítom nekik, aknáknál vagyunk. Az a neve a pályának. Ez egy ilyen kis vizes pálya, ahol van egy kis sziget, ahol van egy világító torony. Ne kérdezzétek, hogy miért van sekély vízben egy világító torony, de hát minden játékot el tudnak valahol szúrni. Oké, és akkor most azt még betölti. Még olyan adnak nekünk tippeket, hogy
mi lenne a jó, hogyha megcsinálnánk, és most akkor kezdődhet a battle. Akik továbbra is gyengébbek, azok megmondom nekik, hogy battle az a harc, vagy a csata jelképezi angolul. Megpróbálunk itt ezt befoglalni itt. És hát itt majd tudunk egy picit kempelni. De szinte biztos, hogy itt is lesznek. Szerencsé, hogy jön valaki mögöttem. A barátunk, mert ott van a térképben.